Veszélyeztetett fajok, kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk? Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása a Tisza felszíne fölött és alatt. Foglalkozása főállású víztisztító. Neve Tiszavirág. Előfordulási helye Hortobágyi Nemzeti Park. Foglalkozása természetvédelmi őr. Neve Sallai Zoltán. Zoltán és a Tiszavirág. Ezeket a helyeket szeretem, ahol látszik még az egykori tiszai ártéri erdőnek a maradványa, tehát ezek az ártéri ligeterdők, nem pedig szántók, esetleg mezőgazdaságilag művelt területek, illetve nemes nyarasok övezik a Tiszát. Nyilván az igazán szép meg tájképi élményt ezeken a helyeken jelenti a rajzás. A Tisza szabályozása az 1800-as évek közepén kezdődött. A kanyarulatok átvágásával a folyó hossza 2/3-ára csökkent, esése másfélszeresére nőtt. Az árvizek levonulása gyorsabb, egyértelműen nagyobb biztonságban vannak a folyó mellett élők. De mi a helyzet a folyóban élőkkel? Vajon számukra fontosak ezek a kanyarulatok? Csónakkal járjuk a vizet, egyrészt bal-jobb part egyaránt ellenőrizhető, másrészt ezzel tudjuk igazán optimális agyagos partokat megközelíteni, aminek körzetében nagy rajzás várható. A Tiszavirág lárvája 3 éven keresztül él az agyagos partfalban. A víz felszíne alatt U-alakú járatot készít, és a vízben lebegő apró szerves anyagszemcséket szűri ki. És azt számolja, hány nap van még hátra a nászrepülésig. Többnyire helyi lakosok tiszamenti településekből, de még akár vidékről és Dunántúlról is ide utaznak turisták, természetfotósok, horgászok, hogy megnézzék. Látszólag hatalmas tömegben él ez a rovar a folyóban. A látványosan nagy sűrűség oka az, hogy az összes 3 éves egyed szinte azonos időpontban kezdi meg a nászrepülést. Még mindig nem tudjuk pontosan, hogyan egyeztetik óráikat a Tisza mélyén élő lárvák. A nagy randevú időpontja nincs előre beírva a Tiszavirág naptárakba. Minden bizonnyal valamilyen környezeti tényező adhatja meg a jelet, de hogy melyik, azt még nem árulták el a felszínre érkező rovarok. Érthető, ennél sokkal fontosabb dolog foglalkoztatja őket. A nőstények a párzás után a folyó felett folyásiránnyal szembe repülve szórják tojásaikat a vízbe, így az utódok, ha szerencsések, pont olyan jó agyagos partfalakat találhatnak, mint ahol szüleik éltek. Sajnos a szennyezettség, illetve a vízrendezések miatt számuk nagyon megcsappant, ma már szinte csak a Tisza vízgyűjtőjén található. A Tiszavirág fennmaradása sok tényezőn múlik. Ezek közül már több visszafordíthatatlanul megváltozott. A kanyargó folyókra jellemző meredek partfalakból kevés maradt. Ezért is fontos, hogy senki se zavarja meg az újabb nemzedékek létrehozását. Próbálok mindenkivel szót érteni, elmagyarázni neki, hogy miről van szó, hogy ez gyakorlatilag csak a Tisza vízrendszerében fordul ma már elő, tehát a világon csak itt él, és azt nem tudják megérteni, hogy akkor, mikor nagy mennyiségben rajzik, hogy miért nem szedhetnek, de hát manapság egy ilyen 300 000-es horgász létszámmal beszélhetünk, hogyha mindenki egy 80-100 egyedet összegyűjtene, akkor hosszú távon látható lenne, hogy merre vinne a Tiszavirág állomány sorsa. Egy faj védelme csak akkor lehet hatékony, ha a szakemberek jelen tudnak lenni az élőhelyen, és azt is védik. Egy összetett ökológiai rendszer egyik eleme nem menthető meg, ha nem figyelünk a többire, sőt, az egészre. Nagyon bízok benne, hogy az emberek természethez való viszonya úgymond pozitívabb lesz és javulni fog. Látva azt, hogyha kimegyünk egy-egy nyugat-európai országba, ott már nagyon nagy értéket kap a természet és környezetvédelem. Nálunk ezek a kiemelt természeti értékek, mind növény, mind állatvilág még jelen van. Egyszerűen csak meg kellene óvni, nagyobb figyelmet kellene rá fordítani, hogy megmaradjon az utókornak.
gyönyörű a Tisza.